sok szeretettel köszöntök mindenkit, és néhány információ, mielőtt elkezdenénk az előadást a programról. Tehát, ahogy tudjátok, a ma esti előadás egy bemutatkozó előadása lesz az intézetnek, illetve az ott folyó tevékenységnek és annak a szemléletnek, amit ők képviselnek, ami világon egyedülálló a jóga terén, ez a tudományosan megalapozott, mégis hagyományos szemlélet. És a programról néhány szót. Ma este úgy tervezzük, hogy 8:30-ig tartjuk az előadást. Közben lesznek szünetek, 1 vagy 2 szünet majd szükség szerint. És az előadás alatt, hogyha valakinek netán közben ki kell menni vécére, nyugodtan, aki nem járt a központban, hátul van 4 WC, és őket használni váltani nyugodtan közben is. Illetve van helye folyamatosan kint, hogyha valakinek szükséges vinnia. Jó, aki nem a kérdőcsoportban van, illetve nem a 3 napra jött végig, akkor majd szeretnénk kérni, hogy a hozzájárulást, ha még nem tette meg 3000 forint az előadások díj, akkor majd legyen szíves a végén megtenni. És vélhetően ennek a programnak folytatása lesz majd a következő években. Szeretnénk egy hosszú távú kapcsolatot az intézettel, és erről fog szólni ezt követő 2 nap, ez már inkább oktatói továbbképzés. Ha valakinek azonban még most támad kedve, hogy ezen részt vegyen, akkor arra is van mód, amíg nem jelentkezett, és elég nagy a terem ahhoz, hogy elférjünk. Most kb. 30-an jeleztétek eddig, hogy szeretnétek részt venni a 2 napos továbbképzésen. Jó, közben el is értünk a kezdési időponthoz, és akkor sok szeretettel köszöntök mindenkit, és szeretném bemutatni akkor az előadónkat és a feleségét, dr.Sharma és Sharma felesége. Ők főiskolai tanárok, mind a ketten. A felesége naturopátiával foglalkozik Manablában, dr.Sharma pedig a főiskolai részének a vezetője, mint hogy látjátok is, ő a principális a jóga főiskolának. A jóga főiskola abban különleges, és ez az egész intézet abban különleges, hogy 4 nagy vonalat egyesít magában, 4 nagy területet, a folyamatos élettani és pszichológiai kutatásokat, egy jógakórházat, ahol ezt a gyakorlatban is ki tudják próbálni, egy könyvtárat, ahol az ősi tudást fordítják most először modern nyelvekre. Ő maga is szanszkrit tudós, tehát ő is nyelvész, 6 nyelven beszél, 5 indiai nyelven és angolul, és ezen kívül szanszkritul, és mindezt tanítják a főiskolán, amit ő vezet. Úgyhogy hallgassátok szeretettel, figyelemmel, és biztosan sokat fogunk tanulni, és át is nem szó. Tudjátok, én leszek a születmester, mert azt mondtam, hogy bármikor, amikor én úgy érzem, hogy születre van szükségem, szóljak. Átlátom, it's upon me. De ha jeleztek, akkor majd szólok. Barátokat ismeritek, ő szokott a útját tolmácsolni. Egy ismeret az az új arcok mellett. So, before I start, I would like to request you all to sit upright and gently close your eyes. Lehet, hogy ismerős ez a kérés. Mielőtt belevágunk az előadásba, arra kérlek benneteket, hogy amennyire a szék megengedi, vértek egyenes háttal gerincsel, és egy rövid időre vonjátok be a szemet. Now you have closed your outer eyes, but you have to open your inner eyes. Behunytad a külső szemedet, és most nyisd ki a belső szemedet. And with the help of inner eyes, try to witness your sitting position, whether you are sitting upright or not. Ennek a belső szemednek a segítségével próbálj tanulja lenni
ülő testhelyzetednek. Érezd meg a szemeddel belülről, hogy mennyire egyenesen, vagy esetleg görbén húsz. Otherwise you may adjust yourself. És ha észreveszel igazítani valód, akkor azt finoman tedd meg. Now pay attention to your stomach movements. When you inhale, it comes up. When you exhale, it goes down. Következő lépésben a figyelmedet irányítsd a hasfalat mozgására. Érezd, ahogyan belégzéskor kiemelkedik, és kilégzéskor visszasül. Now you may feel the expansion and contraction at your chest area. Azután átmehetsz figyelmeddel a mellkas légzés közbeni tágulásához és összehúzódásához. Ennek is legyél a tanuló. Now mark the position of your hands, how they are resting. Figyelmedet most következő lépésként irányítsd át a kézfejeid tartására, és egyszerűen csak belülről jegyezd meg, hogy milyen pózban vannak, hogyan pihennek. Relax your both the shoulders. Következő lépésként lazítsd el mindkét válladat, Neck part. a nyaki szakaszt is. Relax your facial muscles. És lazítsd el az arcizmaidat is. Witness your both the lips, how they are joined together. Ugyanezzel a tanult tudatossággal belső szemeddel érzékeld az ajkaidat, hogyan érintkeznek egymással, vagy lehet, hogy éppen nem. Now witness the position of your tongue, how it is resting inside the teeth. Majd tovább lépve légy tanulja, érzékel a nyelved helyzetét a szájüregben, ahogyan pihen fogak között. Now calm your eyes. És pedig nyugtasd le még inkább a szemeidet. Upper part of your eyes like a doors, they are gently closed. Két szemed felső része, mint valami ajtó, puhán becsukódtak, zárva van. Now focus your whole attention on your natural breathing. Tovább lépve figyelmedet most egészében irányítsd a természetes légzésed áramlására. Do not manipulate the breathing, just witness your natural breathing. Ezen a ponton egyáltalán semmilyen módon ne irányítsd akaratlagosan a légzést, pusztán csak legyél a gyöngét tanulja, annak, ahogyan természetesen áll. When you inhale, there is a pause inside. Amikor
amikor belélegzel, van egy szünet ebben a légzésáramlásban. When you exhale completely, there is a pause outside. És ugyanígy, amikor teljesen kilélegeztél, van egy pillanatnyi szünet vagy megállás. Try to witness this pause in and out. Tehát a légzés, amikor kifele és befele áramlik, mindkét végponton, egy pillanatnyi szünet, próbálj ennek a tanulja lenni folytonosan. Now I will recite a small prayer. You may concentrate on the sound of this prayer. Most miközben maradj még így, ahogy van, én egy rövid imádságot fogok hangosan elmondani. Miközben mondom, magadban összpontosíthatsz a imádság szavaira. Shivoham, Shivoham, Shiva Swarupam, Nityoham, Shuddhoham, Buddhoham, Muktoham, Shiva Swarupam, Shivoham, Shivoham, Now take one deep, long breath. Most védj egy hosszú, mély levegőt. And while exhaling, slowly open your eyes. A kilégzéssel együtt lassan, puhán nyisd ki a szemed. Namaste, Kubananam. Namaste mindannyiótoknak, egyenként is együtt. In the beginning, I would like to thank and his wife. A legelején szeretném Csonginak és Ágicának feleségének megköszönni, Because of these two people, hiszen ők a felelősek azért, I am meeting with you all. hogy én most itt vagyok és találkozom veletek. So, credit goes to both of them. Úgyhogy mindkettőjüket egyformán illeti a elismerésedért. If yoga is a union, A jóga az egy egység, vagy egyesülés, this union takes place between you and me, akkor ez az egyesülés
közted és köztem történik meg. So because of these two people. Legalábbis ezen a szinten mindenképpen a két említett ember miatt. And they have assigned me a duty today to talk before you about the works which we have carried out in Kaivalyadhama. És azt a örömteli kötelességet rótták rám a mai napon délután, hogy a Kaivalyadhamában végzett tevékenységeinkről számoljunk be nektek. So the scheme of presentation is that this presentation is divided into two parts. Ez tehát a feladat, amit most teljesítünk, és ez úgy néz ki, hogy a maga az előadás két részből áll. In the first part, it contains introduction, contribution of prominent personalities in the field of yoga. Az első részben, igen, közben itt lesetek is, nagyjából vázlatosan elmondjuk, hogy kik azok a fontos személyiségek a jóga területén, akikkel együtt dolgoztunk, és milyen tevékenységekkel járultak hozzá a mi tevékenységünkhöz. Little bit of Swami Kaivalyadhama. Aztán egy kicsit ezen belül részletesebben beszélünk Swami Kaivalyadhama-ról. And his vision and mission. És az ő küldetéséről, mindarról, amit ő eddig ebből megvalósított. Yoga research, which we have carried out, it is divided into two parts. És az a bizonyos jóga kutatás, amelyet mostanáig megvalósítottunk, illetve még mindig, amit dolgozunk, megint csak két részből áll. Scientific research. Van ennek egy tudományos kutatás része. In scientific research, there is a theoretical as well as experimental research. Theoretical. A theoretical as well as experimental. Tehát ezen belül megint csak egyrésztről van egy elméleti, másrésztről egy kísérleti kutatás halmaz. And second is the philosophical literary research. És aztán emellett természetesen hozzátartozik magának a tanszéknek a filozófiája, illetve az a filozófia, ami a tanszék tevékenységét megalapozza. So coming directly to the introduction part. Tehát akkor most bele is vágunk, és kezdjük a legelején a bevezetéssel. Yoga, known to be arisen from the vision of ancient rishis. Magát a jogát úgy ismerjük, mint egy olyan tudásterületet, amely az ősi rishik tudásából fakad. Who are said to be rishis? De itt álljunk meg egy pillanatról, kiről is mondják azt, hogy rishi? Those who have seen the Vedic mantras in their vision, they are said to be rishis. Nem elég ehhez a puszta tárgyi tudás, azok érdemlik ki a rishi nevet, akik belső látomásukban látták az ősi mantrákat. So, these people have developed that kind of vision because of their own yoga practice. És ezek az emberek ezt a belső látomás vagy belátás képességet saját gyakorlásuk során, illetve annak okán alakították ki magukban. So these people, they are known to be rishis and munis. Így aztán a másik név, amit az ilyen emberekre szoktunk alkalmazni, az a muni. And yoga as a science for comprehending all domains of life, spiritual as well as the mundane. És a jogát azért is nevezzük tudománynak, mert egy olyan az élet minden területét átfogó tudásrendszer, amely nem hagy ki semmit a spirituális területtől egészen a leghétköznapi, földi gyakorlati területekig mindent felül. Once upon a time, yoga in ancient days,
yoga was pursued by handful seekers, avoiding in secluded places. Az ősi időkben, talán valamikor az idők kezdetén, a jogát csak néhány ember űzte, gyakorolta, és ez a néhány ember általában a világtól távoli helyeken elbújva tette ezt. Away from the social life. Így van, tehát a társadalmi élethez nem sok közük volt. But nowadays it has been proved Manapság azonban ez nagyot változott és bebizonyosodott, proved to be beneficial for mankind. Bebizonyosodott, ami valószínűleg sejthető volt azelőtt is, hogy azért az egész emberiségnek igen jótékony hatás, az emberiségre ez jótékony hatású. The benefits of yoga are now supported by scientific studies all over the world. És ez olyannyira belátódott és közkeletűvé vált, hogy manapság már a világ minden táján tudományos kutatásokkal támogatják meg ezt a törekvést. It is not only beneficial for molding and shaping or cultivating the human mind for spiritual progress, És ugye nem csak arra nagyszerű tudás és gyakorlatrendszer a jóga, hogy a spirituális haladás szempontjából alakítsa és varázdálja az elménket, a mentális képességeinket, but also for the promotion of health and healing. hanem a leghétköznapibb értelemben vett gyógyulás, gyógyítás és egészség elősegítésére is. Yoga is also being accepted in academic curricula of schools, colleges, universities. Tehát olyannyira nyilvánvalóvá vált már ez az igazság, hogy ma már megint csak világszerte különböző egyetemek, főiskolák ágyazzák be a tanrendjükbe a jóga hatalmas tudásrendszerének egy-egy szeletét. It is being accepted with a view to enhance the learning abilities És ilyenkor, amikor egyetemeken tanítják, azt abból a meggyőződésből teszik, hogy egyrészről magukat a tanuláshoz szükséges képességeket megsegítik ezzel. orderliness in thinking. Sorry? Orderliness in thinking. Yes. Tehát, hogy bevezetnek ennek segítségével egyfajta rendezettséget a gondolkodásba, And better job performance. és illetve bármilyen kitűzött tevékenységnek a teljesítését megsegíti, tehát jobb teljesítményre teszi alkalmassá. And that is the reason why nowadays in IT sectors also people are practicing yoga Tehát olyannyira szétterjedt már ez a belátás, hogy ma már a informatika területén is a teljesítmény emeléséért, javításáért gyakorolják a jogát sokan. So, IT sector is permitting to do yoga with a view to make their professionals more productive. Tehát tulajdonképpen a szakmai teljesítmény növelésének céljából ágyazzák be az informatikába a jogikus tudást. Now, there were few personalities in the world. Volt a világon néhány kiemelkedő személyiség. I will quote here from India. Itt most elsősorban India területéről, Indiában élőket fogok megnevezni. You might have heard the name of Sri Sharma. Könnyű dolgom Who is van. popularly known as Sri Lahari Maharaj. Tehát talán hallottátok a Sri Shyamacharandeva nevét, akit sokkal népszerűbb és elterjedtebb nevén Sri Lahiri Mahasayának ismerünk. Mahasya. This is if you have read the Yogananda's autobiography. Természetesen, ha olvastátok Jóganandának a magyar fordításban is megjelent önéletrajzát,
that represents the tradition of Shri Shri Lahiri Mahasaya. Akkor most a nagy hiteles tradíciók közül azt a tradíciót említjük, amelyet Sri Sri Lahiri Mahasaya neve fémjelez. Swami Vivekananda, Swami Ramatirtha, Ide tartoznak a szintén közismert Swami Vivekananda, Swami Tirtha, Shri Aurobindo-ji, Shri Ramana Maharshi-ji, Sri Aurobindo-ji, Ramana Maharishi, itt látjuk a képeiket is. And many others. És még sokan mások, akik attól még ugyanolyan nagyok. Have their epoch-making contribution. Egészen korszakalkotó hozzájárulásokkal formálták ezek a személyiségek a jóga történetét. In propagating the yoga among the masses around the globe. Abban az értelemben, amikor ugye mindezek a személyiségek abban végeztek nagy munkát, hogy kihozták a rejtekéből a jóga tudását a tömegek számára az egész világon. The contribution of Swami Kaivalyadhama in the field of yoga research És Swami Kaivalyadhama hozzájárulása a jóga kutatások területén, in scientific and philosophical literature ugye megint csak ez alatt mind a kettőt értjük, úgy a tudományos, mint a filozófiai elméleti megalapozottságát. is also well known. Tehát ezeken a területeken az ő neve és hozzájárulása is közismert. Who founded this Kaivalyadhama in 1924. És ezt a bizonyos Kaivalyadhamát 1924-ben alapította a számokkal játékosan eszem, néha hülyeséget mondok, segítsetek. Sorry, sometimes if I say the wrong number, they will help me out. Because with numbers. So actually he had conceived the idea of establishing this institution in 1917. Tehát tulajdonképpen 1917-ben született meg benne ennek az intézmény megalapításának gondolata, látomása. However, he could establish this in 1924 at Lonavala. Néhány évet várnia kellett, bár azért nem túl sokat, hogy végül Lonavalában 1924-ben meg is tudta ezt valósítani. And this, which has been engaged right from its inception in blending successfully the techniques of classical yoga and the scientific findings thereof. This was, I guess, in his mind, Yeah. to be integrating Yes, these fields. yes. És ugye ez nyilvánvalóan az ő elképzelésében is eleve így volt, hogy már a kezdet-kezdetétől a két területnek, tehát a tudományos megismerésnek, kutatási módszereknek és a klasszikus jogatudásnak az integrációját célozta meg. For the benefit of mankind. Az emberiség javára. So he is Swami Kaivalyadhama who has founded this institution. Őróla van szó, most látjuk életebb korában. So he was multi-dimensional personality. Nagyon sokoldalú személyiség volt. He was a great Sanskritist. Egyik oldala az volt, hogy egy hatalmas szanszkrit tudós volt. He has written so many poems in Sanskrit as well as in Marathi. He was a poet. Marathi. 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 Language. Marathi. Tehát a helyi indiai nyelv a marathi, és azt mondja, hogy olyan hatalmas tudással rendelkezett a szanszkrit nyelvben, hogy legalább annyi verset írt szanszkritül, mint marathíul. He had an oath in his mind that I will never work under the British people. Aztán volt egy másik nagy küldetés tudata és elhatározása, hogy ő nem hajlandó a brit fennhatóság alatt dolgozni, tehát a britek bármilyen értelemben alkalmazottjaként. He was a great patriot.
nagy hazafi volt, ebből rögtön kitalált. He was a great educationist and scientist. Népművelő és tudós, meg költő persze. If you go through his two books, Asana, Pranayama, 3 books, Yoga Therapy, you will be able to understand that he was a great physiologist. De ha elolvassuk ezt a 3 könyvét, az ászanát, a pranayamát és a jogaterápiát, ha jól értem, ezek külön könyvek, akkor arra is rájövünk, hogy nagy fiziológus volt, tehát nagyon értett a fizikai test működéséhez és gyógyításához. It is only due to his scientific work that the classical yoga became widely accessible, acceptable and accessible in the field of health and healing. Tehát nagyon nagy mértékben köszönhető az ő munkásságának, és ezen belül különösképpen ennek a törekvésének, hogy a tudományos szemléletet integrálja a klasszikus joga szemlélettel, az, hogy az egészség megőrzés és gyógyítás területén általánosan elfogadottá vált a jogikus tudás. Widely aptly observing the contribution of Swami Kaivalyadhama, Swami Satyananda Saraswati ji, the founder of the Art School of Yoga. Tehát következik a felsorolásban a következő fontos személyiség, hogy miközben elismerjük Swami Kaivalyadhama ji hozzájárulását He opines. His opinion. He has given his opinion. Aha. Ugyanígy a véleményét hangoztatta Swami Satyananda Saraswati jiről, nyilván sokan hallottatok róla is. So in the inverted comma, I have mentioned the quote of Swami Satyananda Saraswati. Okay, so who speaks about Kaivalyadhama ji? Tehát most egy idézet következik, azt fogom neki javasolni, hogy olvassa föl angolul, aztán én innen képernyőről lefordítom. Swami Kaivalyadhama, the founder of Kaivalyadhama, whose insight and foresight led Kaivalyadhama to an internationally respected position amongst yogic institutions. Tehát idáig, ugye ez a Swami Satyanandának a véleménye Kaivalyadhama jiról. Tehát Swami Kaivalyadhama a Kaivalyadhama megalapítója, akinek bölcs meglátásai és jövőbe látó elképzelései vezettek oda, hogy a Kaivalyadhama egy nemzetközileg elismert pozíciót hívjon ki magának a jogikus intézmények között. Swami Kaivalyadhama was indeed a unique combination of yogi and scientist. Swami Kaivalyadhama valóban a jogi és a tudós egyedülálló ötvözete volt. And his vision of growing and pressing needs of humanity led to his untiring efforts in propagating yoga by a medium of scientific research, through scientific research. És az emberiség egyre növekvő és egyre nagyobb szükséget kifejező igényei megválaszoló látomása vezetett el oda, hogy fáradtságot nem ismerően ismertette meg a jogát a tudományos kutatás médiumán keresztül. Whatever the work he has carried out, it is published in the magazine known as Yoga. Here is the magazine. Ez egy, bocsánat, lehet egy kicsit bonyolultabban mondtam az írott szöveget, de szerintem nagyjából azért követtétek, ugye? The first magazine was published in 1924. Hát ez a bizonyos Yoga Mimamsa nevet viselő folyóirat, amit rendszeresen megjelenik, ugyancsak az első pillanat óta, tehát az első szám 1924-ben lett kiadva, és az ő munkásságát ezekben végig lehet követni. So he started working in 1917 in Baroda Hospital. Tehát ugye 1917-ben, amikor megfogant benne ennek a gondolata, a Broda kórházban kezdett el dolgozni.
And first study was carried out on Nauli and Udyana. Dolgozni ez azt jelenti, hogy ugye a klasszikus joga tudást alávetette tudományos kutatásnak, és ezzel belül a Nauli, Udyanaban, ugye megint csak sokan ismeritek, kettő gyakorlatot kutatták. So people were astonished, particularly the scientists of the world. They were astonished when they found this first experiment in the Yoga Mimamsa. Amikor a Jóga Mimamsa folyiratban megjelent a beszámoló erről a leges-legelső kutatásról, kísérletről, hát ledöbbentek világszerte a tudósok. He was a great visionary man. Egy hihetetlenül nagy tervekkel, látomásokkal Who could visualize in 1917 rendelkező ember volt ebben az értelemben látomás, hogy a jövőt változtató tervek. and established in his mind Hát képzeljük el, hogy 1917-ben ő elhatározta magában azt, hogy and when he thought of establishing Kaivalyadhama, its principle is to coordinate the science and the spirituality. tehát lényegileg tényleg ez, tehát 1917-ben, hogy világosan látta azt, hogy kell ahhoz egy intézményi alap és háttér, hogy a spirituális tudás gyakorlatrendszer összefűzze és összehangolja a tudományos kutatási módszerekkel és megismeréssel. I would like to quote his ideal. His ideal was to coordination of Western laboratory methods of research and spiritual wonders of Eastern thought. Spiritual Wonders wonders. of Eastern thought. Tehát ugye az volt, önmaga számára a következőképpen fogalmazta meg ezt a küldetést, hogy nagyon fontos összehangolni és összekapcsolni a legkorszerűbb tudományos laboratóriumi munkát a kelet és a nyugat spirituális csodáival. So the coordination of these two may work out some philosophy which will be beneficial to the humanity, which will be beneficial to everyone. És mélységesen hitt abban, hogy e kettőnek a összehangolása, összerendezése egy olyan filozófiát, illetve annak a alkalmazott gyakorlati vonásait fogja majd kialakítani, amelyből az egész emberiség hihetetlen módon tud meríteni. His personal experiences in the field of yoga, coupled with the results of scientific experiments, convinced him once and all that the age-old system of yoga can greatly help humanity, society to bringing harmony amongst the people of various cultures to meet the challenges of modern era. És ez a mély meggyőződése és küldetéstudata abból táplálkozott, hogy neki magának is egyre mélyülő saját tapasztalatai voltak a jóga gyakorlás területéről, illetve tudósként magáról a tudomány területéről is, a kísérleti tudományról, és kristálytiszta és erős meggyőződésévé vált, hogy a modern kor kihívásait hihetetlen mértékben, az azzal való megküzdést nagy mértékben segíti ez a tudás, illetve a különböző kultúrák közötti átjárhatóságot. He has given a message. Yoga has complete message for humanity. És egy üzenetet adott át lényegében. A jóga egy önmagában teljes üzenetet hordoz az egész emberiség számára. It has a message for human body. Először is üzenetet hordoz az emberi test számára. It has a message for the human mind. Üzenetet hordoz az emberi elme számára, tehát minden mentális és pszichikus képességünk számára.
and it has also a message for human spirit. És nem marad ki ebből az emberi lélek sem, mert annak a számára is fontos üzenetet hordoz. So his approach was synthetic in nature. Tehát a megközelítése már önmagában is ilyen szintetizáló jellegű megközelítés volt. He had understood the holistic approach of Indian sciences. Egyrésztről ugye mélyen értette az indiai tudományok holisztikus, tehát egészleges megközelítési módját. Because Indian thought does not divide man in watertight compartments. It considers man as a whole encompassing body, mind and spirit. Ez alatt például gondolunk arra, hogy az indiai gondolkodásban az emberről alkotott kép, bármit sorolnánk mi ide, nem bízhatlanul elválasztott kategóriára szabdalja föl az embert, hanem három terület integráns és élő egészeként gondolkodnak az emberről, tehát fizikai, mentális és spirituális egészként. Friends, I am working in this school for the last 31 years. Barátaim, én ebben az iskolában dolgozom 31 éve. Whatever I have observed or whatever I have seen, I would say that this institution is nothing, but it is the embodied vision of Swami Kaivalyadhama. Mindabból, amit 31 év alatt láttam és tapasztaltam, azt tudom összefoglalóan mondani, hogy maga az intézmény nem más, se több, se kevesebb, mint Swami Kaivalyadhama testet öltése, magának, az ő látomásának a megtestesülése. So, we have yoga research, it is philosophical-literary research and scientific research. Tehát egy picit visszatekintve arra, hogy eddig mit beszéltünk át, ott van a jóga kutatás, ez alatt értjük a filozófiai megalapozottságát, illetve a tudományos kísérleti kiterjezettségét. Both the departments were simultaneously developed. Okay, so these are like separate departments? Yes, but simultaneously Developed. They are dependent. One department is the philosophical, Because- and the other is the... Let me make Alright. it. Because yoga is embodied in Sanskrit language, which is not understandable to the people. Jó, tehát itt tartunk a jóga kutatásnál, és azért látjuk ezt a két nyilat, mert ezen belül két olyan tanszék, amit egyszerre, illetve egymással összefüggésben fejlesztenek. Az egyik ugye maga a tudományos kutatás, a másik pedig azért irodalmi jellegű kutatás, mivel a klasszikus jóga tudás a szanszkrit nyelvbe kódolt. És ezt nagyon kevesen értik még Indiában is, azon a szinten legalábbis, ahol szükség van rá ilyen kutatásokhoz. Ezért magát a nyelvet is tanítják, illetve kihámozni, hogy ez belőle. So this philosophical literary research department is engaged in understanding the true import of various concepts and practices of yoga. Tehát a filozófiai, most rövid néven a kettő tanszék közül a filozófiai tanszék fő céljaként azt tűzte ki, hogy a jóga különböző kulcsfogalmainak lényegét és fontosságát világítsa meg a jóga gyakorlásában és elméleti hátterében. So he had a vision that experimental study cannot be carried out unless we understand what is there in the scripture. Igen, tehát valóban számomra nagyon is szimpatikusan úgy gondolta, hogy kísérleti kutatásokat képtelenség kivitelezni,
hogy eleve nem is értjük azt, hogy mi van odaírva azokban a szentiratokban, hogy szentek vagy nem szentek, de nem értjük. So this department, Philosophical Literary Research Department, prepares the hypothesis for the scientific studies. Tehát tulajdonképpen, ahogy így most már talán egyre jobban értjük, kihámozza a fogalmak jelentését, és nem csak elérhetővé teszi, hanem egyben előkészíti is azt, hogy ezekből a fogalmakból a tudományos kutatás számára használható kutatói koncepciók jöjjenek létre. And the Scientific Research Department conducts the experimental as well as the theoretical studies. The experimental as well as the Theoretical. theoretical. És a It's a másik... kind of survey study. Tehát a másik tanszék a tudományos kutatásokat, illetve az úgynevezett elméleti kutatásokat végzi. Összefoglalóan azt mondhatnánk, hogy egyfajta felmérés jellegű kutatást végeznek. Tehát összegzik, ugye ez már a tudomány oldala. So, for scientific experimental studies you need the subjects. Tehát a tudományos kísérleti kutatásokhoz szükség van ezekre a mondjuk azt, hogy tantárgyakra vagy területekre. And subject can be the regular practitioner of yoga. The regular practitioner of yoga can be a subject. Can be taken into the scientific research as As a subject. Okay. because the scientific studies in the field of yoga cannot be carried out on frog and cats and other things. It needs human being. Tehát akkor visszapontosítok, mert ugye a subjectnak több jelentése is van, egy másikról dolgozunk. Itt most az alanyról van szó, mégpedig a tudományos kutatás alanyáról, ami hát végül is a kutatás tárgya, de ez már mindegy. Az a lényeg, hogy itt a kutatás alanya, vagy ugye az, akit kutatnak, az maga a jóga gyakorló, lévén, hogy a jóga hatásait békákon és egyéb emlősökön az emberek kívül nem kutatják. So in the beginning he was working on his own students. Scientific studies were carried out on his own students. Thereafter he established a college, yoga training program. Where many types of courses are being run. Hát mindenki, ő is azzal indul, amilyen van, úgyhogy a közvetlen tanítványainak a kutatásával, tehát ők voltak a kutatási alanyok eleinte, és aztán ahogy tovább növekedett az egész tevékenység, úgy külön felsőoktatási intézmény jött létre, aminek, what's the name of the college? It is Sorry. GS College of Yoga and Cultural Sciences. Ez. Actually, this college was established to get the subjects. So the students were regularly practicing yoga, and these students were used in the scientific laboratory or as a subject. De tulajdonképpen tényleg maguk ezek a rendszeresen gyakorló, illetve rendszeres kutatásnak kitett jóga gyakorlók köré épült föl aztán ez az egész intézmény. Ez annyira működött és hosszú távon. Okay. So this is the first college in the world which was established by him. Tehát ez az világon a leges-legelső felsőoktatási intézmény ebben a témában, amelyet ő maga alapított. So he was having two motives in his mind while establishing this college. Tehát amikor ezt a bizonyos felsőoktatási intézményt létrehoztam, mondjuk azt, hogy egyetemet, két fő célja volt. The first motive to get the subject.
illetve motivációja, ezek azért összefüggnek, az, hogy ezeket a bizonyos kutatási alanyokat megszerezze. And the students of this college will go to the different parts of the globe and they will spread the message of yoga. És úgy gondolkodott, hogy ez is ilyen hosszú távú jövőt alakító gondolkodásmód, hogy ezek a komoly jóga tanulók majd később a világban szerte viszik ezt a tudást. Now, the name is Yoga and Cultural Synthesis. So yoga is a common platform for all the cultures. So the students will develop that kind of respect towards each and every cultures of the world. Tehát ugye a hosszú névnek az egyik része a jóga és kulturális szintézis volt, ami az intézmény neve. És ebben az az elképzelés rejlik, hogy a jóga maga legyen a kulturális különbözőségek közös platformja. Tehát az az alap, amelyből tudunk egymás megértése felé áthajolni, nehogy Isten átjárni, és amely a különbözőségeink iránti tiszteletet is segít kialakítani. Now at this moment, this college has opted a three-pronged approach. Ha jól értem, akkor jelenleg ugyanennek az intézménynek, ami ezek szerint azóta is működik, egy három rétegű megközelítése van. We are running some 8 regular courses. Van 8 állandó rendszeres kurzus. The promotion of yoga in schools, it is a government scheme wherein we are training the various people of the different schools. This is the second one. Second one. A második pedig az, hogy ez egy kormányzatilag támogatott programcsomag, amelyben a különböző, nem mondtad, de gondolom, hogy különböző szintű iskolákhoz segítenek a jogatudást átvinni, tehát azokat képezik ki, akik majd az iskolákban különböző szinteken fogják a jogát tanulni. And the third one is the orientation program for the police personnel, for the military people, for the police personals. Alaposan körbejárnak mindent. A harmadik rétege a tevékenységnek pedig a rendfenntartó erőknek a képzése, ebben beletartozik a rendőrség ugyanúgy, mint a katonaság. As BSF, as this is the working in the border areas, these people are having too much tensions. So we are organizing programs for such military people who can release their stress here. Hát igen, ugye jól értem, hogy maga az intézmény is határterületen helyezkedik el? Az államok, igen, tehát az adott államok beszélem, ami gyakorlatilag országhatár is lehet a mi léptékeinkkel. És ugye nagyon sokan dolgoznak a különböző ilyen rendfenntartói beosztásban a határon, iszonyatos nagy a stressz, és abban segítik őket, hogy ezt az állandóan magas szintű stresszt ki tudják oldani. And for yoga therapy, we have, in the beginning, Swamiji started a Rugan Seva Mandir. Now it is converted into a healthcare center. Sorry, what kind of Seva Mandir? It is Rugan. Rugan means people started coming to Swamiji to overcome their personal problems. So he started the hospital. And now it is turned into a big hospital and healthcare center. I have. Tehát eleinte a Swamiji azoknak a látogatóknak, illetve közeli tanítványoknak számára, akik egészségügyi problémákkal küzdöttek, ezeknek gyógyítására szolgáló központot hozott létre, amely aztán a későbbiekben egy egész kórházzá terjedt ki. So, in this we have added the Panchkarma of Ayurveda as well as the naturopathy. Ezen a területen hozzáadtuk a Ayurveda panchakarmáját,
illetve a naturopátiát, mindazt, ami ide tartozik, nyilván nagyon sok minden. And naturopathy is being looked after Mrs. Sharma as head of the department. Itt ül előttünk Mrs. Sharma, a naturopátia tanszék vezetője személyesen, ő gondoskodik róla, hogy ott élet legyen. Now here you can see that research, training and treatment. És akkor ugye nézzük végig a hármasságot, kutatás, képzés, tehát a tanítók tanítása és gyógyítás. Tehát tudományos kutatás, a népművelés területén a tanítók tanítása és a So gyógyítás. whatever the results we are getting out of research, it is being published in Yoga Mimamsa, a research quarterly journal. És ez a bizonyos Jóga Mimamsa, amit most már tudjuk, hogy 1924 óta történetlenül megjelenik, minden olyan eredmény, amelyet a tudományos kutatásokban éppen elérnek, nyomon követhető. Now we'll discuss some theoretical and experimental studies carried out, few studies in front of you because there's no much time. Most akkor egy picit, hogy mindez szemléltetődjön is, ne csak, tehát megvannak eddig a nagy vonalak, és nézzük meg egy-két példát a tudományos, ugyanúgy, mint tehát ugye az elméleti, mint a gyakorlati kutatásokra. So, the first is the theoretical studies. Theoretical. Kezdjük az elméleti kutatásokkal. So, one of the earliest works of some importance in this field is of Major B.D. Vasu. Tehát ugye ezt látjátok a képernyőn. Az egyik korai nagy jelentőségű munka ezen a területen Major B.D. Vasuhoz tartozik. Who maintained that yogic contemplation was an effort to establish a voluntary control over the sympathetic nervous system. Aki, és ugye itt láthatunk egy példát arra, hogy hogyan válik egy jogikus fogalom tudományos kutatás célját jelentő, mondjuk egy ilyen heurisztikus elképzelésé. Tehát azt mondja, hogy a jogikus kontempláció vagy szemlélődés szerinte egy olyan törekvés, amely segít létrehozni és kialakítani a szimpatikus idegrendszer fölötti akaratlagos kontrollt. Many studies have come forward which have attempted to identify yogic and tantric structures like nadi, padma, and like with anatomical structures. So this is the reference in the down. You may see this work is published in this magazine. Tehát ott alul látjátok, hogy melyik folyamatban jelent meg az a munka, amely ebben a rövid két mondatban összefoglalódik, és a következő mondat az csak annyi, hogy nagyon sok olyan tanulmány született, amely megpróbált a nádihoz, a padmához és ehhez, tehát a különböző nádikhoz, csakrákhoz és ehhez hasonló jogikus fogalmakhoz rendelhető anatómiai struktúrákat beazonosítani. Tehát ugye ezeket a különböző fogalmakat a jóga és a tantra területéről merítik. Swami Vivekananda in his Raj Yoga has suggested that the three important nadis, Sushumna, Ida and Pingala, mentioned in yoga literature may be identified with the central canal and the lateral column of the spinal cord, respectively. Tehát a Swami Vivekananda a Raja jogájában azt mondja, hogy a fő három nádi, nevezetesen a Ida, a Pingala és a Sushumna nagyjából egészéből megfeleltethető, és akkor most kérem Csominak a segítségét, hogy a gerinc mentén futó központi, vagy igen, a kanál az központi
Csatorna. De én is ezt mondtam, de gondoltam volna. Let me elaborate this aspect. Tehát megfeleltetett a központinak, a jobbiknak és a balnak. Friends, in the human body, there is an egg-shaped bulbous root, we call it kanda. There is an egg-shaped? Egg-shaped bulbous root. Bulbous root from where all nadis are originated. Okay. Tehát az emberi testben van egy nagyjából tojásdad alakú olyan gyökér vagy gyök, ahonnan az összes nádi tulajdonképpen ki ered, vagy hát onnan ágazik ki. Some of them they have accepted that it is situated in the navel region. Vannak, akik elfogadták, hogy ez a bizonyos tojásdad alakú központja, vagy eredője mondjuk azt ezeknek a csatornáknak a köldöktájékon található. Some of them they have accepted that it is situated in the perineum part. Aztán vannak olyan iskolák, akik pedig azt mondják, hogy nem, hanem ez bizony a gát területén található. I have written one article and that is published in Yoga Mimamsa. I have taken 72 books of yoga and surveyed all the books, and I have worked on this concept of kanda. It is a nucleus. Okay? Concept of kanda. Yes. Én magam írtam egy cikket ebben a témában, az is megjelent a Jóga Mimamsa folyiratban. 72 könyvet tanulmányoztam át, és vetettem össze ebben a témában, ami a bandák témája. I would request you all to go through that article. I will let you know the number with him. Chongi ji. Megjegyeztétek, ugye? Tehát Csongicsi. És elmagyarázta, hogy ez a tisztelet jele, ilyen tiszteletteljes becézés. Tehát, hogy őtőlem megkapjuk majd a pontos bibliográfiáját, hogy hol találjuk meg ezt a cikket, és arra kér bennünket, nyilván elsősorban azokat, akik komolyan végigcsináljátok a workshopot, hogy alaposan tanulmányozzátok ezt át. This kanda is considered to be the origin of all the nadis, and there are 72,000 nadis in the yogic literature. Ez a bizonyos kanda, jó, bocsánat, gyanús voltam magamnak és nem hiába. Szóljatok rá, tehát nem ganda, hanem kanda. Let me. Some of the authors they say, the yogis they say, it is like a roots of banana tree. Some of them they say, it is like a rubber ball. It is a rubber ball. Rubber ball. Some of them they say, it is like a egg-shaped root. Na, tehát ez a bizonyos, most már tudjuk biztos, hogy kanda, tehát az eredőpont. A jóga irodalomban különböző metaforákkal írják le. Van, aki azt mondja, hogy olyan ez, mint egy banánfának a gyökere. Aztán van, aki azt mondja, hogy olyan ez, mint egy ilyen gumilabda. És aztán van a már említett tojásdad hasonlat rá. So these three nadis, Ida, Pingala and Sushumna, because it is in between. So these are considered to be very, very important. Tehát ebben az egész témakörben az összesen 72,000 nádiból ez a bizonyos előbb említett három fő, az Ida, a Pingala és a Sushumnát, azért mondjuk a végére, mert az van a kettő között középen, de ez a legfontosabb. Nadis are said to be the subtle energy channels. Nadi, from the Sanskrit root nad, it is a hole kind of, through which the energy is passing. This is called nadi.
Tehát a nádik más szóval finom energiavezetékek vagy csatornák, és a nád szanszkrit tőből fakad, ami tulajdonképpen egy lukat jelent, amin keresztül az energia halad, átáramlik. Through which the pranic energy moves. That is called nad. Now, let us take one example. Tehát lényegileg a pránikus energia áramlásának medereiről van szó. Suppose you are sitting in front of the TV and you are using this remote. Vegyünk egy mindennapi példát, mondjuk, hogy ülsz a tévé előtt és a távirányítót használod. When you press the button of the remote, amikor megnyomod a bármelyik gombot, the TV accordingly listens, changes the akkor a TV képernyőn engedelmesen látod a változást, tehát a nyomás hatására előállt változást. Now from this hand to the TV, in the space there is a path made. Tehát a nyomogató ujjattól a képernyőig valahol a térben van egy útvonal. But this path is not visible. Ez az útvonal azonban szemmel, fizikai szemmel nem látható. It is recognized only by the TV. Egyedül a tévét alkotó műtyűrök, én összefoglaló néven így hívom, mert ennél pontosabb nem tudom, ők felismerik. So the nadis can be experienced only by the practitioners and not by the people who are just talking above the glotis. Minden esetre jó hasonlat ez arra, hogy levonjuk a konklúziót, tehát a nádikat ugyanúgy, mint ahogy a gombnyomás csak a tévé kütyűje ismeri föl, a nádikat csak a gyakorlók ismerik föl, nem pedig azok, akik csak beszélnek róla. In this article I have established that unless we understand the yogic anatomy, physiology of it, we will not be able to understand this yogic anatomy, physiology with the help of modern physiology and modern anatomy. So first we have to understand the subtle anatomy before we come to the cross. Through the anatomy and physiology of modern science, we will not be able to understand the yogic anatomy and yogic physiology. That is what I wanted to say. Tehát az a lényeg, hogy ez ebben az értelemben egy egyirányú út, tehát nem lehet a jogikus fiziológiát és anatómiát úgy megérteni, hogyha a fizikai test megértéséből indulunk el feléje, hanem csak fordítva. Először meg kell érteni a maga teljes kontextusában ezt a jogikus anatómiát és működésmódot, és aztán érthetjük meg a hozzátartozó esetleges fizikai működéseket. And Padma is that when this subtle energy channels, when they crisscross, it is called energy center, we call it chakras. Ugye a Padma, a lótusz az egy másik szó a csakrára, és akkor nevezünk csakrának valamit, amikor ez a 72.000 nádiból akár csak 2 is keresztezi egymást, és az a pont, ahol ők kereszteződnek, akár hányan, az maga a csakra. So after this mention of Vivekananda, Dr. B.N. Seal as well as so many people have worked on this, and Sri Chandravasu, Rama Prasad, Sri Yogendra may also be mentioned in this connection. So many people have worked on this line. Tehát mindazok a nagy emberek, akiket most hallottunk, dolgoztak ennek a feltérképezésén azóta, mióta Vivekananda megfogalmazta ezt az alaptételt. An important work in this regard, in this kind of approach to yoga, is the mysterious Kundalini by B.G. Rayleigh. Have you heard the name of B.G. Rayleigh?
Itt látjátok az első mondat végén ezt a bizonyos szerzőt, V.G. Rele, aki ezt a könyvet írta. Ő egy nagyon komoly szerző, ugye sokan írtak a Kundaliniről, ő az egyik, akit komolyan lehet venni. So following Major Basu, he sees significance of yoga practices in relation to the autonomic nervous system. Tehát emlékeztek a Major Basura, ő maga is, tehát ez a szerző is fontosnak látja a jóga gyakorlatok összefüggését a autonóm idegrendszerrel. He was of the opinion that the objective for which yogic practices seem to be adapted is the stimulation of vagus nerve. That was the most important. When the purpose is to stimulate the vagus nerve, that was the main motive of doing such type of research. Tehát azt mondja, hogy az volt az ő véleménye, hogy úgy tűnik számára, hogy a jogikus gyakorlatokat azért alkalmazzák, hogy végső soron a vágusz ideget stimulálja. Ez a bizonyos vágusz ideg, ez a végbél, nem? Tehát a végbél, nem? A tizedik agyideg. Jó, tehát ezeket akkor így mondjátok, hogy melyik pontosan jó. Tehát akkor 10. agyideg a stimulációja. Jó. So, owing to the slight difference between the anatomical relations of the left and right wing, he considered that the right one is to be the greater importance and actually sought to identify it with the Kundalini. Tehát akkor ezek szerint itt még van, még mellette egy jobb és baloldali kis kiegészítő vágusz ideg, és a kettő között van valamennyi különbség anatómiai értelemben, illetve kapcsolat is van közöttük, de ő úgy gondolta, hogy a jobb oldali vágusz ideg az nagyobb fontossággal bír, és tulajdonképpen a kundalini sakti, vagy a kundalini erő két azonosította. This study was published in 1927. Tehát ezt a bizonyos tanulmányt, azt a titokzatos kundalini 1927-ben adták ki. Some of the experimental studies, whatever active scientific interest supported by experimental work in yoga is seen today, may be said to have started with the foundation of Kaivalyadhama by Swami Kaivalyadhama. Wherever the work is going on, whether it is in America, whether it is in anywhere in the globe, it is only because the initial spark. Tehát ugye manapság azért már nagyon sokat hallunk arról, hogy különböző kontinenseken a jogával elérhető állapotokról, különböző összefüggésekről tudományos kutatások zajlanak, és ennek mind a kezdeti lökését, szikráját a Swami Kaivalyadhama tevékenysége adta. So the works of Swami Kaivalyadhama occupy a very important and unique position among all the scientific works on yoga done so far in the country and elsewhere. Tehát ilyen értelemben az ő munkássága abszolút egyedülálló és úttörő az egész világon. The work which was done under his supervision are reported in Yoga Masa, and these are the volumes I have mentioned. I am going to give the copy of this presentation to Mr. Chongiji, and you may get the copy from him. Nagyon jó verziók vannak, tehát akkor Chongiji meg fogja kapni ennek az egész előadásnak a vázlatát, anyagát, amikor én most itt lesek, és fel vannak sorolva azok a folyóiratok, amelyek a személyesen a Swami Kaivalyadhama által vezetett kísérleteket tartalmazzák. So the first experimental work demonstrated was the development of negative pressure in the colon during the practice of Nauli Kriya. Tehát az első bemutatóval társult kísérleti munka a
vastagbélre alkalmazott negatív nyomás kialakítása volt. Ugye emlékeztek, az elején már volt erről szó a Nauli kriya kapcsán, illetve nyilván ide. And he gave the name of this negative pressure in Madhav Das vacuum. Madhav Das is the master of Swami Kaivalyadhama, Yoga Guru of Swami Kaivalyadhama. És ugye aki ezt a kísérletet lefolytatta, a magának ennek a nyomásnak azt a nevet adta, hogy amit látok nagybetűkkel kiemelve, Madhvasa vákum, ami annyit jelent, hogy Swami vagy Yogi Kaivalyadhama mestere. His master Madhav Das, who was staying in Gujarat near Malsa. Tehát ugye ez az ő mesterének a neve, és ugye ő maga Swami Kaivalyadhama végezte ezt a kísérletet, és up to that point, the possibility of creating such pressure changes in the internal cavity by voluntary manipulation was not known, nor investigated in the field of physiology. People were not knowing anything about this practice. Tehát egészen addig a pontig, amíg ennek a jogikus gyakorlatnak a kapcsán el nem kezdődött ez a bizonyos kutatás, tehát ennek a negatív nyomásnak a kutatása, senkinek elképzelése se volt, hogy ezen a tájékon, ezekkel a szervekkel ilyen típusú nyomás előállítható és olyan hatások kiválthatók, mint amelyek ide tartoznak. Studies on the position of colon and distribution of colon contents during the practice of Udyan and Nauli threw much light on the physiological changes that are brought about by these two practices and also explained the principle of water suction during Vasti Kriya and Vrajroli Kriya. Igen, tehát hogy milyen új terület is nyílik meg ezáltal a fiziológiai számára, tehát hogy a vastagbél helyzete, illetve a vastagbél tartalmának eloszlása, ami ugye az Uddiyana és a Nauli alatt fellelhető, nagyon sok értelemben megvilágította azokat a fiziológiai változásokat, amelyeket ez a két gyakorlat idéz elő, és egyben megmagyarázták a víz felszívás alapelvét is, amelyet ugye a Vasti Kriya és a Vrajroli Kriya során lehet végezni. Before this experiment, some people, they were knowing this Kriya and they were doing this suction of the oil, and when they were producing, they were claiming that they can lick the lamp with their urine. So this myth was totally futile, refuted by Swamiji. Jó, hát azért a különböző legendák és mítoszok és félmítoszoktól India sem mentes, úgyhogy mielőtt ezek a kutatások elkezdődtek, addig voltak olyanok, akik ugye ismerték ezt a kriát, és hát nem csak vizet, hanem olajat is föl tudtak szívni, és akkor azt hirdették magukról, hogy hát az alsó testnyílásaikon keresztül is olajjal meg tudják győzni a lámpát, az olajlámpát. Most hát erről a félmítoszról alaposan lerúlt a lepel a kutatások megindulása után. So it was refuted. The first man in the world who could refute this is wrong. Megalapozott, logikus tudás alapján tudta ezt visszautasítani. They were claiming that they are having supernatural power. Igen, mert ezek a kis ügyeskedők, ugye ezt a legendát fénybe állították be, hogy nekik természetfölötti erőik vannak. És now, the other experimental study wherein the CO2 consumption and O consumption, oxygen consumption and carbon dioxide output in pranayamic breathing with different time units of inhalation, retention and exhalation were studied properly and compared with that of normal breathing. Na aztán következő érdekes
hogy az oxigén, illetve a széndioxid, tehát az oxigén felhasználás, illetve a széndioxid leadás kezdték el nézegetni a különböző pránajámákban, mégpedig úgy, hogy alaposan megvizsgálták mindezeket, a belégzés, a kilégzés, illetve a kettő közötti légzés visszatartások során. In pranayamic breathing, it has been established now that there is no what you call the CO2. This you develop a kind of tolerance to that CO2. It is not oxygen value. It is CO2 tolerant value. This is what is established. People previously mistaking that if you are practicing pranayama, you will get more oxygen. More oxygen. No, it is you develop a tolerance to the carbon dioxide. This is more important. Hát mi mindenki derül. Tehát például ugye, tehát ezeket a kísérleteket és kutatásokat összevetették a normál légzéssel, akkor így jutottak megállapításokra. És például kiderült az, hogy ugye általában azt gondolnánk, hogy a pranayama végzésével több oxigénhez juttatjuk a szervezetünket. Kiderült, hogy lényegileg nem erről van szó, hanem a széndioxid toleranciánkat javítjuk, és ezért van az a megélésünk, hogy több oxigén van a szervezetben. After this experiment, many medical fraternities started coming to Swamiji, and there were more queries, with their queries. Tehát ezekkel a indító tudományos kérdésfeltevéseivel az alaposan alágyújtotta a tüzet a érdeklődésnek, és akkor nagy csoportokon elkezdtek hozzájönni mindenhonnan a orvos tanhallgatók, meg orvosok, és egyre több ötlet lesz, hogy na hát mi mindent lehetne még kutatni. So this was also a great achievement. The studies on alveolar air composition in normal breathing and so JBS Haldane in relation to respiratory physiology were challenged on the basis of this work. The presence of this air plasma proposed by Haldane was disproved. This was a great achievement. Ugye addig ugye akkor megnézték ezt a hörgőkben levő levegő összetételét lényegileg, és tehát megint csak összevetették a normál légzés alatt ugyanezt és a különböző pránajamák alatt. És ugye addig a tudományos frontot ez a bizonyos Haldane tartotta, és az ő megállapítása megdőlt ennek a kutatásnak a hatására, mégpedig az dőlt meg, hogy van egy bizonyos ilyen hőrgőben levő levegőplató. So this becomes very helpful to understand the crux of pranayamic physiology. Igen, tehát hogy tényleg ebből a kevés betekintésből is látjuk, hogy ezek milyen sokat segítenek abban, hogy megértsük a pranayama fiziológia lényegét, izgalmát. What is crux? Crux of, it is the essence. Akkor jól mondtam. Okay, so there are so many effect of Vayu Bhakshan on gastric acidity. This was also effect of Dandadhoti on gastric activity. Just ja, tehát most csak tényleg még inkább csak említés jelleggel, például a Vayu Bhakshan a hatása a gyomorsavasságra, köszönöm, aztán ugyancsak a gyomorsavasságra a Dandadhoti hatása. And the pressure changes from esophagus, stomach, colon, bladder in various yogic practices. This is also one of the most important. Breathing pattern in Udyan and Kapalbhati. Tehát ugye az ezofágus, a gyomor, a vastagbér és a úgyhólyagra alkalmazott nyomás különböző jogikus gyakorlatokban változik, erről is volt sok tanulmány,
aztán az Uddiyana és a Kapalabhatiban, hogy milyen légzés mintázatok vannak. And when we are practicing the asanas or some kriyas, at that point of time, this kind of pressure changes can be felt by the practitioner. Tehát a különböző ászanák, pránajámák, illetve kriáknak a gyakorlásakor ez a bizonyos nyomás, változás egészen jól érzékelhető a gyakorló számára. So effect of Uddiyana, some physiological variables also. Igen, és akkor ugye ezt nagyon széles körűen megvizsgálták, nem csak azt, hogy mi történik és hogyan történik, hanem azt is, hogy milyen hatása van, és milyen fiziológiai változók mutathatók ki ezen gyakorlaton. So there are many studies now. We have made a kind of what to call this CD. Are you having the CD? So we have made a CD. It is searchable CD now. No. Igen, ő az. It is college. It is college. So Yoga Mimamsa, Yes. yeah, he knows, he will let you know. There are so many studies in this regard. Energy expenditure in deep meditative state. And this is study in relation to the concept of Ida and Pingala with a view to tackle the right brain or left brain. So many studies are being carried out in this regard. Igen, tehát tényleg további referenciákért Csonkicsit majd fogjuk kérni, de meg lesz minden, hihetetlen szerteágazóan a kutatások, a mély meditációs állapotokban kimutatható energiafogyasztástól kezdve a Ida és Pingala csatornák való dolgozás során, hogy a jobb vagy a bal agyféltekkel hogyan befolyásolható akaratlagosan, tehát nagyon sok minden. Now, electromyographic studies on asana, this is also carried out. Ez elektromiográf? Igen. Comparison of meditation and hypnotic. This comparison study was also carried out. Tehát aztán ilyenek is, hogy a hipnotikus transz, illetve a meditáció tudatállapotainak összehasonlítása. Tehát az elektromiográf az izmoknak az elektromos működése bizonyos ászanálban, hogyan működnek az izmok. Köszönöm szépen, tehát ugye hallottátok mindannyian, mit mondott Csonki? Izom. So radiological studies were also carried out. Radiológiai tanulmányokat és Position of colon, distribution of colon content as influenced by the Uddiyana and Nauli, that was studied. Position of diaphragm and ribs as influenced by certain yogic practices. ugye ebből az egyiket már említettük, a vastagbél és tartalmának eloszlása Uddiyana és Nauli kapcsán, illetve a brekeszizom és a bordák, hogy helyzete, mozgását, hogy bizonyos jogikus gyakorlatok hogyan befolyásolják. Let us have a look, because it is 90 years old, now completing a century. So many work we have carried out. It is not easy to display before you within 1 or 2 hours. Igen, tehát ugye ez tényleg csak egy távlati betekintés volt, most gondoljuk vele, hogy majd, hogy nem 90 éve folynak folyamatosan a kutatások, tehát ebből ezt most nem lehet még több óra alatt se így mutatni. You can see the recording of pressure changes during Madhya Nauli, the middle Nauli. Tehát itt az elsőn azt látjátok, hogy ez a bizonyos negatív nyomás a Madhya Nauli alatt hogyan néz ki kívülről. Ugye Madhya az azt jelenti, hogy közülső. More prominent, more. Tehát, hogy világosabb legyen a kép, vagy nem? Talán nagyobb legyen, jobban látható legyen. Várjál, lehúzod. Nagyobb lett. Azt lehet. Most már úgy.
Ugye azért fontos, hogy amiről beszél, mert így tudták a gyógyításban használni, hogy a technikát, hogy ezt megértették. Is it okay? Ez Okay. Tehát ez a Magyar, ahol itt látjátok, ott amikor a közbülső részt And here you can see recording the pressure of during Udyan. a színes képen pedig az Udiana banda alatti. Here you can see this is the Madhya Nauli and this one is Akkor látjátok a grafikonon, ugye a lilával a Udiana banda, bordóval pedig a Magyar Nauli. Yeah, this experiment was published in volume number 1 to this. És alatta látjátok a pontos megjelenés számot, hogy melyik folyója. Now here you can see the milk is being sucked into stomach during Udyan and Nauli due to negative pressure. Person is not drinking, it is automatically goes in because of the negative pressure. Igen, tehát ugye itt ki van mutatva, még ha a képen ez nem is látszik, de biztonságos körülmények között, hogy nem megissza, hanem egyszerűen, mivel vákuum képződik, és ez az egész ahogyan mozog, magától bemegy azon a csövön keresztül a tej. And here the negative pressure inside the stomach is being recorded on the chemograph. És ugye a gyomor, tehát belül a gyomron létrejövő negatív nyomást pedig ezen a chemográfon rögzítik. Úgy kell lenyelni a szondát, hogy nem rendezik, és közben csinálja So, Ez működik. electromyographic studies on asanas. Aztán ez az izomtónus, ugye? Igen. Mérés elektromiográffal ászanázás közben. You can see A is the EMG changes when asana is done with a lot of efforts and tense muscles. What happens to you? This is what is the, if you practice asanas like exercise, what happens to you? That is what is carried out here in this. Hát azt hiszem, hogy sokat tanulhatunk abból, hogy ezekből a tanulmányokból itt például konkrétan elmondják, hogy mi történik a testünkkel bent akkor, amikor külső gyakorlatként baromi nagy erőfeszítéssel és kicsi erőszakosan hajtjuk végig az ászanákat, és mi történik akkor a B esetben, amikor ugyanazt az ászanát ellazultan, elmélyülten. And when you practice, keeping the principles of Patanjali Yoga in mind, then you can see the change. És nagyon szép az összekötés a Patanjali Jóga szutrái, a jóga gyakorlásának alapelvei és a maga gyakorlás fiziológiai hatásai között. Itt látod szinte grafikonon, hogy amikor úgy gyakorlunk, ahogy ez Patanjali is leírja, akkor egészen más dolog történik, nem csak az elménkben, hanem a testünkben. This is being practiced like a exercise in a Az tense. elsőt egy gyakorlatként, tehát külsődleges gyakorlatként nézik. This is also like this. És a második esetben is. And this is Paschimottan practice in the relaxed condition as per PYS 47. Means Tehát a harmadik, kívülről nagyon sok különbséget talán nem látunk, de azt látjuk, hogy a harmadik esetben ugye a Patanjali Jóga szutrák második fejezetének 47. szutrájában megadott módon ellazultan gyakorol a fénykép alany. your heart rate increases 32% if you do it like exercise, physical Az exercise. első esetben azt látjuk, hogy a szívverés üteme, ha a külsődleges fizikai gyakorlatként végezzük, 32%-kal növekszik. So, whenever we are practicing asana, we have to be careful, we have to opt the, whatever is said by Patanjali, Prayatana Shaitanya, effortlessness should be there, and Samapatti, merging with the practice. These two principles should be followed by practicing asanas. Tehát ugye, ahogyan Patanjali is mondja, nagyon fontos ez a két alapelv, hogy egyrésztről tökéletes erőfeszítésmentesség legyen jelen,
másrésztről pedig a teljes beleolvadás a If végtelen. you reduce this exercise type of practice, it reduces the 13%. But if you keep it, if you practice it like a yoga, as the principle of yoga, only 6% increase. What was the difference between 1 and 2? Because here too much pressure is applied. Pressure, and in a second? In the second one, pressure is being applied, but not to that extent. Okay. Tehát egy ilyen fokozatosságot látunk a képeken. Az első az a túl sok erőfeszítés és nyomás, izomtónus van elsősorban. Második ugyanúgy még erőfeszítés és külsődleges gyakorlat egy kevesebb nyomással, és akkor 13%-kal emelkedik a szívverés után, és a harmadik a helyes végrehajtás, és ott csak 6. Here, Bhugarbha Samadhi, we have a pit. Have you seen in our physiology department the pits? People were claiming previously, they were tall claim that we can reside under the earth for days together, months together. Sokan állították azelőtt, tehát mielőtt a kísérletek elindultak volna, hogy képesek lennénk a föld alatt élni akár heteket, hónapokat. So that this subject is going the trial. This was the only person who can stay 18 hours in the pit. Hát a sok hónapból egyetlen egy olyan személyt látunk itt a fényképen, aki viszont regisztráltan 18 órát el tudott tölteni ebben a föld alatti kis... Before this experiment, some of the people, separate people, they were fooling the society that we can stay under the... but there is a second door they have went and they were going out through that door. So this experiment, totally futile, this myth, you know. A népbudítók a második kisajton elsurrantak. Tehát ez azt jelenti, hogy föld alatt el van temetve valaki, nincs levegő, és hogy ott pedig tud életben maradni. Tehát akik azt állították, hogy hónapokat is meg tudnak csinálni, és csendben kisurrantak, amikor arról szól, hogy bebújhatnak ebbe a bizonyos föld alatti merembe. És akkor ez az egyik. Van egy ilyen merem ott az intézetben, ahol ki lehet szívni a levegőt, és légmentesen le lehet zárni, és ott vizsgálják az alanyokat. Ott már nem mindegy, hogy valaki tényleg életet tud-e maradni a levegőre túl, vagy nem. And this is the yogi, we call him Ramananda yogi. És aki viszont ezt a 18 órát becsülettel regisztrálta, végigcsinálta, ez a Ramananda yogi. I was fortunate that I have spent lot of time with this person. Én szerencsés voltam, és nagyon sok időt tölthettem. And ultimately, he was died in my lab. És végső soron aztán a karjaimban halt meg. He was having the ability that he was a very good practitioner of pranayama, as well as he was performing the Khechri mudra. And because Swamiji instructed him not to cut the pherenum, but he was cutting slowly, and then he was able to perform this Khechri kriya. But thereafter, he was unable to. Only we people were understanding what he is talking. You people cannot understand because there was no control on the tongue. Yeah, but he himself did this without Swami Kaivalyadhama was not knowing this. That he is every day cutting and applying the powder, you know. Tehát egy hihetetlenül fejlett pranayama gyakorló volt, és mellesleg nagyon elmélyülten gyakorolta a Khechri mudrát is. Kaivalyadhama tanítványa volt, aki kifejezetten megtiltotta neki, hogy elvágja a nyelv azokat, tehát a nyelvtartó szalagokat, igen, tehát ugye tudjátok a Khechri mudrához, ami kell. De ő azért titokban megszegte a mesterének a tiltását, és minden nap egy picit vágott rajta, meg rátett valami kis port, amivel ott gyógyítgattak. Emiatt aztán utána nem nagyon tudott rendesen beszélni egy idő után, csak a hozzá közel állók értették meg, hogy mit mond. But this man was having that power. The elephant cannot break that chain, and he was able to break the chain, and he did in
in the international conference in front of Demonstrated it. demonstrated. Aha. Wow. It was a wonderful. Szóval voltak azért neki alapos teljesítései, például egy másik, amit nagyon valószínűleg több száz ember előtt demonstrált egy nemzetközi konferencián, hogy egy olyan fém láncot szakított el, amit az elefánt se tudott szétfutni. So the another study on lay samadhi, it was compared with the this lay samadhi, the recording of EEG and ECG during lay samadhi and 8-channel polygraph machine. It was done on polygraph machine. Hogyha butaságot mondok, akkor Csonki Lici segíts. Minden esetre a Laya Samadhit nézték kérgépen, EEG-n, és mi az ECG? Az EKG, EKG. Jó, tehát akkor a szív és az agy lett pontosan követve egyszerre. So another study, one of the doctor came to Kaivalyadhama, just to, it is a kind of story. Okay. Egy igaz történet következik. Eljött egy orvos Kaivalyadámhoz, az eddig én is azokon. And he was not convinced that emotion can hurt the person, you know. He was not that, it He was cannot. very scientific. It was very scientific. Ez nagyon-nagyon tudományos volt ez az orvos, aki odajött látogatóba, és egyáltalán nem volt arról meggyőződve, hogy az érzelmek kifejthetnek olyan hatást, ami konkrétan ártalmas hatás a fiziológiára. Just you see the normal state of his stomach. No és akkor jött a demonstráció. Most az elsőképpen látjuk a gyomrának a normál állapotát. But he was abused and he was irritated. De aztán gondoskodtak róla, hogy bántogassák és irritálják. And see the result of that, it is only Tehát földühítették és irritálták, és közben ugye regisztrálták a fiziológiai változást. the position of his stomach, that can be seen. És akkor látjuk, hogy a gyomor pozíciója változik. Then he was said that, see, we have to experiment, and with a view to convince you, we irritated you, and then we gave him a relaxation. Aha. És utólag vallották be neki, hát ugye gondoskodtak róla, hogy igazi legyen a kísérletet, alaposan jól felidegesítették, csak utólag mondták meg, hogy ez amiatt volt, hogy a túlvágyos kísérletet le tudják folytatni. És akkor mondták, hogy most viszont folytatják a kísérletet azzal, hogy nyugtatót adnak neki, illetve relaxációba vezetik. And after relaxation and meditation, for 5 minutes, the position was changed. És egy 5 perces relaxációs meditáció után megint látjuk, hogy kioldódott a gyomor is. So it was established, and he was totally convinced that emotion, they disturb our metabolism. Ilyen módon aztán utána megingathatatlanul hitt benne, hogy az érzelmek bizony föl tudják dúlni a anyagcserénket. So when you become angry, Tehát amikor legközelebb földülötsz, not only your breathing become fast, akkor tudjál róla, hogy nem csak annyi történik, hogy a légzésed felgyorsul, but the whole metabolism is changed. hanem az egész anyagcsere megváltozik, vagy hát hatása van. Therefore, I request you all, don't get angry, please. Ezért ha csak lehet, arra kérlek benneteket, hogy ne engedjétek, hogy feldühödjetek. So some of the, what called the yoga and physical education, these studies were carried out at Kaivalyadhama. There are so many, I will just quote few of them, yoga and physical fitness. Okay. Okay, so just we'll finish it. Oh. This part will be finished, and then we'll take rest for few minutes. Is it okay? This is Tehát ezt a részt még így bemutatjuk, és akkor utána kérésemre egy kis szünet. Before yoga training, the 40% of the school children were lacking in minimum muscular fitness. Okay? That study was carried out, and we found it very useful, and it was started in the schools.
Tehát ugye ez ahogy látjátok, a jóga és a fizikai fitness, vagy erőnlét területén végzett kísérletek, és tulajdonképpen az, hogy lett aztán ez a népművelői iskolában tanító kiképzése, mint egyik ág, az innen fakadt, ugyanis kiderült, hogy a jóga bevezetése előtt a gyerekek 40%-a nem rendelkezett a minimális You can izomfejlettséggel. also add the abdominal strength and flexibility. It was very poor. És nagyon-nagyon rosszul álltak a hasizom erővel és But ruganyossággal. after the practice, you know, Nyilván teljes testre only érkező three weeks ruganyossággal. yoga program, 3 weeks yoga program, it increases like anything. És egy egyszerű 3 hetes jóga tréning után hihetetlen mértékben. 40%-os. It was 40% also 3 hét alatt, tehát ez nagyon it jó. was also done on police personnel. Police people, they were lacking. És kiderült, hogy még a rendfenntartó erőknél sincs teljesen rendben ez az izomkidolgozottság, már pedig nekik azt jelenti, Now, szükség van rá. now some of the studies were done on the treatment in diabetes. Aztán a cukorbetegség kezelése kapcsán is végeztek kísérleteket, tanulmányokat. And the dose, insulin dose was decreased. És jelentősen tudták csökkenteni az inzulin adagot azoknál, akik már And- inzulinosak. The diabetic will develop the tolerance to the glucose. És a cukorbetegek kialakították a glukózzal szembeni toleranciát. Suppose they were taking 2 times this insulin, it was reduced to 1 time. Tehát például, ha addig naponta 2-szer kellett, Many studies are carried out. tehát, hogy akkor felére lecsökkent, hát, volt, akinek már csak egyszer kellett. De nagyon-nagyon sok kutatás folyt. And these are the mantra chanting on psychophysiological parameters. Effect of Omkar, effect of Gayatri mantra, that is what we have carried out in Kaivalyadhama. A mantra gyakorlásnak a fiziológiai hatásai. Various Itt people. elsősorban 2 mantrát néztek különböző embereken, az Omkár és a Gayatri mantra hatását. Az omozás, amit mi is végzünk az órák előtt, ugye? Psychological cleansing through Trataka, using Trataka box. Aztán megnézték azt is, hogy ugye van a tratak, ami hát mentális és egyben pszichológiai tisztítás is. Just to make you understand that with the help of this Trataka practice, whatever the repressed and suppressed thought in the childhood, they come to the surface and you can wash out such type of repressed, suppressed thought with the help of this Trataka practice. Tehát például egy ilyen jelentőségteljes pszichológiai belátás a tratak gyakorlatában az, hogy ennek segítségével nagyon mélyre ment gyerekkori lenyomatok feloldhatók, kioldhatók, feszére hozhatók és végső soron kioldhatók a pszichérből. Around 100 experiments were done on this box and we could get a fantastic results. Tényleg fantasztikus eredmények jöttek, ezt tratak doboznak hívták azt a formáját a trataknak, amivel ők kísérleteztek, több mint 100 kísérletet végeztek. Please keep in mind that the studies reviewed here certainly do not exhaust the list of scientific works on yoga. However, whatever are reviewed seems sufficient to draw some conclusion about the general trends of scientific research in yoga in country as well as in elsewhere. This is Tehát az záró mondat, és utána kérek egy délutat, az, hogy természetesen ezt a teljesség igénye nélkül emeltük ki ezt a néhány példát, és bár nem túl sok ez a példa, arra azonban elég, hogy megalapozottan vonhassuk le következtetéseket a kísérletekből. Thank you very much. We'll
present before you the philosophy river after the break. Hát akkor szünet So után, 10 minutes és break. akkor egy 10 perces szünet, és utána a filozófiai része foglalkozik. Thank you very much.